Sziasztok! Még mindig nincs kész a gödör. Még mindig körülbelül egy olyan, ahhoz képest, ahol most állok, ehhez képest körülbelül egy 60-70 centivel lejjebb kell még mindig menni. És azért tart ilyen sokáig, megmutatom a legegyszerűbb módon, figyelj! Mert itt nem föld van, tehát hogy ez a része, ezt a házépítésekor töltötték ide, ez ilyen homokos föld, ezt nagyon könnyű volt ellapátolni. Alatta ez a rész eddig, ez egy ilyen agyagos rész, de igazából ezt is még kézi erővel simán tudtam mozgatni. De ami innentől lefelé kezdődik, nézd meg, ez agyagpala. Agyag és agyagpala. Ami azt jelenti, hogy helyenként olyan, most itt például, ami a talpam alatt van ez a réteg, ez itt egy egybefüggő réteg, ami olyan szinte, mintha beton lenne. De ez a része is olyan, hogy kézi erővel lehetetlen volt szétbontani. Végig ezt a gépet kellett használnom, de végig, tehát itt már nem is tudom hány, körülbelül 4 köbméternyi volt az az anyag már mostanáig legalább. Itt láthatod a földön is, most megmutatom, hogy ez miből áll, ami már ilyen. Nézd meg, ez ilyen, ez az anyag. Ilyen, ez egyszerűen nem, hogy az ásó nem viszi, hanem a gép is alig. Már korábban mutattam a legelején, hogy arra gondolván, hogy lesznek nehezebben kitermelhető részek, azt nem gondoltam, hogy ennyire, de hogy viszonylag nehezen kitermelhető részek lesznek, hogy majd az olyan részeket, ahol egy kicsit nehezebb lesz kiszedni a földet, tömörebb lesz, azt majd nem csákányozom, hanem majd ide a gépbe berakva ezt a szerszámot majd simán meg tudom vele oldani. De az a helyzet, hogy arra nem számítottam, hogy ennyire baromi kemény, tulajdonképpen kőzet lesz az, amit ki kell majd termelni, és ahhoz ez az ilyen vastag és ilyen nagyméretű szerszám, ez túl nagy. Ennek a gépnek ugyan 65 joule az ütőereje a leírása alapján, de egy ilyen nagy szerszámot ebbe a gyakorlatilag kőkemény, betonkeménységű anyagba egyszerűen nem tud beleverni, és ezért már készítettem egy másik szerszámot. Itt mutatom, egy ilyen kisebb méretű, keskenyebb és vékonyabb pengéjű vésőt. Ilyet persze vehettem is volna, de volt itthon egy sima lapos véső, meg lapos vasból megcsináltam, de már egyszer eltört, tehát hogy ugyan viszonylag jól dolgozott, tehát ezzel már elég jól lehetett bontani ezt a szinte betonkeménységű anyagot is, de beletört, és most újra kellett csinálnom, megmutatom, hogy hogyan, meg azt is, hogy miért. Itt két lehetőség volt előttem, vehettem is volna, léteznek ilyen 70 vagy 75 mm széles lapos vésők az ilyen nagy gépekhez, de az a helyzet, hogy nem akartam több ezer forintot erre elkölteni, meg hát van hegesztőm, meg van sima lapos vésőm, meg van alapanyagom, gondoltam, hogy majd csinálok egyet,
És akkor az lett a koncepció, hogy fogtam egy ilyen sima laposvésőt, ez olyan, hát nem tudom, olyan 35 mm szélességű körülbelül gyárilag, megvágtam egy 5 mm-es vastagságú vaslemezből egy ilyen durván 5x9 centis darabot, így az egyik oldalát így leéleztem, hogy egy ilyen viszonylag hegyes szögű legyen az éle, és a másik oldalát, hát magából a lapos vésőből így körülbelül egy ilyen 2 centit levágtam, hogy a vastagsága nagyjából olyan legyen, mint a vaslemezé, és egyszerűen a másik felét pedig ráhegesztettem. Úgy gondoltam, hogy ez annyira egyszerű kis művelet, hogy erről nem is csinálok külön videót, mert minek, mert most ennyit tényleg feleslegesnek éreztem bemutatni, de hát ugye, amint látod, az történt, hogy ez eltört. Egy olyan, hát nem tudom, körülbelül egy ilyen 1 köbméternyi anyagot kibontottam vele, és nagyon jól is működött, ugyanis ugye, mivel ilyen keskenyebb, meg vékonyabb is az éle, egyszerűen ezt a kemény, szinte kőzetszerű anyagot jobban tudta darabolni. És ez jól is működött mindaddig, amíg egyszer csak ez a része így hát ott maradt, benn maradt a talajba. Hát mindjárt megmutatom, hogy hogyan tört el. Valójában nem a hegesztés tört el, meg nem is a véső, nyilván a véső anyag, ez egy valami fajta komolyabb edzett, kovácsolt anyagból van, ez meg ugye sima lágyacél, maga a lapos vas, és a hegesztőanyag is ezek szerint jobb anyagból van, mert nem a hegesztés ment tönkre, hanem magából ebből a lapos vas, vagy ilyen vaslemez darabból harapta ki. Tehát a hegesztés az itt rajt maradt a vésőszáron, itt egy kis része maradt csak rajt ezen, de a nagyobb része rajt maradt a vésőszáron, és gyakorlatilag ebből a lapos vasból tört ki tulajdonképpen egy darab. Itt azért így jól látszik, ugye ez teljesen ilyen egyenes volt itt a teteje, és ebből gyakorlatilag így kitört az a rész, ahol a hegesztés, a hegesztőanyag volt. Tehát látszik, hogy ebből az egyenletből ez volt, maga a lapos vas volt a leggyengébb anyag, és azért az tulajdonképpen az engedett, az ment tönkre. És az az elképzelésem, hogy úgy tudom ezt ugyanezekből az anyagokból erősebbre megcsinálni, hogyha nem csak így ide a tetejére a lapos vasnak ráhegeztem a vésőt, hanem ide most rárajzoltam ezzel a krétával, itt egy ilyen bevágást csinálok, a vésőről természetesen leköszörülöm teljesen a hegesztőanyagot, és akkor ide így ebbe a bevágásba ezt a részt, amit itt körberajzoltam, ezt kivágom a lapos vasból, és ide így belehegeztem a vésőszárat, és akkor nem csak itt lesz hegesztés, hanem itt oldalt is hegesztés lesz, és ott ennyivel nagyobb, tehát gyakorlatilag kétszer olyan hosszú helyen fogja majd a hegesztés össze ezt a két anyagot, másrészt pedig az ilyen kifordító erők ellen, ami miatt szerintem ugye ez így letört, az ellen is sokkal jobban fogja tartani, hogyha itt oldalt is benne helyezkedik el tulajdonképpen maga a vésőszár ennek a lapos vas testben, és szerintem így sokkal erősebb lesz, úgyhogy most ez jön. Persze nyilván az ideális az lenne, hogyha ezt a vágóélet se egy ilyen sima lágyacél darabból készíteném el, hanem valamilyen komolyabb szerszám vagy rugóacélból vagy ilyesmiből, de sajnos ilyenem nincsen itthon. Most azon gondolkozom, hogy mert valami fajta ilyen laprugóból el lehetne készíteni. Régen volt nekem egy összkerekes kockapandám, és az alatt volt a laprugó cserélve, és az a laprugó lehet, hogy meg is van valahol, csak nem itthon, hanem fateromnál. De most nem, azt se tudom, hogy megvan-e igazából. Most mindegy, most ezt ebből megcsinálom így, ahogy elmondtam, aztán, hogyha ez is tönkre megy és nem bírja, akkor majd megpróbálom megkeresni azt a laprugó darabot.
strike like shattered daggers in the monk tile floor. Cypher killers in the data, I'm the glitch at the core. My tongue slice norms like a Uso to war. Flow pose roll till the network store. I'm a mind war chemist with the venomous sense. Bars lead fences, break circuits and bends. I bend elements, spit excellence, then Shaolin intelligence, wrapped in the tense. My cadence stagger like a drunken fizz. Get swift, get hard with the smoke-filled twist. Digital miss through the matrix I drift. I'm the ghost in the dojo, your coke can't resist. I'm cutting, shredding, shedding pressure, deadly gear. Bars hit heavy like heaven's spear. Scattering engineer with the crack veneer. I slice whole grids when I reappear. I spit, grit, split, script, flip, crypt. Iron long clips in the tongue eclipse. Fit script, grit in the rhyme I quip. Whole planet shifts when the syllables drip. I wage war in the vacuum, they the blood fog. Mind in the mist like a Shaolin log. Flow so small, got clogged your call. Break through walls like a digital. Na és amellett, hogy ugye itt ennek a vésőszernak is így letörtem az éleit, amellett ugye ennek is ugyanígy megcsináltam. Nem tudom itt mennyire látszik, hogy mindkét oldalon ilyen 45 fokban így leköszörültem az éleket, és méghozzá azért csináltam ezt, mert a hegesztésnél ugye ezek így fognak egymáshoz illeszkedni. Így itt ugye itt a két anyag, mindkettő így 45 fokban le van köszörülve, ahol találkoznak egymással, és ide be tud rakódni a hegesztőanyag. Hogyha a két anyagot nem köszörülném le így 45 fokba, hanem csak így egymás mellé tenném, most példaképpen ezen a két 10-es laposvas darabon meg tudom mutatni, akkor a hegesztéskor ide a tetejére tudna csak rájönni egy varrat, de a két anyag közé nem tudna behatolni a hegesztés. Mindkét oldalról meghegesztenénk, akkor itt a tetején lenne egy 1-2 mm magas varrat, de csak az fogná össze az anyagokat. Így azonban, hogyha így mind a kettő be van 45 fokba köszörülve, ide közéjük is teljes mértékben bele tud rakódni a hegesztőanyag, tehát ezt a V alakot, amit itt köszörüléssel kialakítottunk, ezt teljesen ki kell tölteni a hegesztés során, és így gyakorlatilag a teljes anyagvastagságban, mivel ugye ez a V alak szinte a teljes anyagvastagságot átéri, a teljes anyagvastagságban fogja őket összetartani a hegesztés, nem csak itt a tetején lesz egy ilyen vékony varrat. Tehát így sokkal erősebb varratot lehet készíteni, hogyha így leköszöröljük az egymással érintkező felületeket, és így közéjük is be tud rakódni a hegesztőanyag. Most jön a hegesztés, mindkét oldalon itt ki kell tölteni ugye, természetesen a másik oldalról is ugyanilyen. Először néhány pöttyel összefogom, és akkor utána fogom mind a két oldalon végig hegeszteni. És azt meg, hogy a vágóél a vésőszárhoz képest megfelelő szintben legyen, azt úgy értem el, hogy egy ilyen vaslemez darabot, meg egy ilyen valami szerszámot, tehát ez is egy vaslemez, a megfelelő vaslemez vastagságot alá raktam, és akkor így, most így elvileg pont megfelelő szintben van a vésőszár és a vágóél egymáshoz. Én a hegesztést védőgázas fogyóelektródás módszerrel fogom megcsinálni, mert ezzel lehet a legtisztábban, meg a legszebb varratott hegesztést végezni, de hogyha neked nincs otthon ilyen géped, akkor nyilván porbeles hozallal vagy bevont elektródával is simán meg lehet az ilyen dolgokat is csinálni. Én bevont elektróda esetében ehhez itt azért ugye a maga laposvas is 5 mm-es, a vésőszer meg még több, 3,2 mm-es elektródát ajánlanék, és egy olyan 100-120 ampert, természetesen 2,5 mm-es elektródával is meg lehet csinálni, azzal több rétegben kell hegeszteni, természetesen minden réteg között a salakot el kell távolítani. A lényeg, hogy én most védőgázas fogyóelektródás módszert használok, 0,8-as húzal,
korgonvédőgáz, 149 ampere áramerősség, és az ehhez szinergikusan a gép által hozzáállított húzalsebesség, és 19,3 voltos feszültség az, amit én most beállítottam. Természetesen, mint mindig, a próba az, ami megmutatja, hogy mi az ideális beállítás egy adott hegesztési munkához. Az elején már úgy is látja az ember, hogy kell-e valamin változtatni. Na nézzük. Swing like a blade from Kano. I'm the rhyme, ricochet, runaway, renegade. Ghost phase rage when the beat gets flayed. I rage your parade with the cypher crusade. Leave your whole brigade in the glitch cascade. Heat from the furnace burns through your nerves. Words swerve, curve at angles absurd. Every verse a burst that distorts your world like 36 chambers through a... És még azt is megcsinálom, hogy itt ezekben a sarkokban, ahol itt találkozik a vésőszár, meg a laposvas, még ott is hegeztek rajta egy picit. Na. És ugye ezáltal, hogy itt nem csak itt a tetején van a két anyag összehegesztve, hanem ilyen valójában kétszer olyan hosszú helyen, és ráadásul így ezáltal ennek a laposvasnak tulajdonképpen a részévé vált maga a vésőszer. Így szerintem sokkal erősebb lesz, remélem, hogy így bírni fogja a gyűrődést. És hát, hogyha itt nem tudom, hogy milyen dísztárgyat akarnánk készíteni, akkor itt esetleg le lehetne síkba köszörülni, bár nem igazán lóg ki a felületből a hegesztés, de mivel ez nem dísztárgy, hanem egy használati tárgy, és igazából ez a működés során nem fog zavarni, úgy én már itt nem köszörülgetek semmit, hanem azt mondom, hogy ez most kész, úgyhogy nézzük akkor, hogy szuperál. Structure like a kunai blade. I puncture, function, huncher, dismantle and crush you. Speed in my breath like a Shaolin Russia. My thoughts ricochet through the spine of the beat. Concrete heat from the slums I speed. Technique unique, no retreat, no weak. I'm the monk in the machine with the killer must be. Encrypted strikes, I sever the bite. Night ignites when I channel my might. I'm the blade in the dark with the wisdom of light. Wu-Tang Phantom and digital fire. Ezen kívül meg ami még újdonság, hogy amint látod, ilyen nafitorlákat feszítettem ki a gödör fölé, mert most, hogy április 21-e van, azt hiszem, most már azért voltak olyan napok, amikor 20 fok fölé ment a hőmérséklet, és az a helyzet, hogy ide, ez pont a déli oldala a háznak, tehát gyakorlatilag ilyen kora délelőttől késő délutánig ide belesüt a gödörbe a nap, és már ilyen 20 fokba is baromi meleg van ott, amikor az ember vés meg lapától, meg talicskától. Hát ha meg még melegebb lesz, eljön a nyár, akkor meg itt meg lehet majd dögleni. Úgyhogy erre felkészülve itt megcsináltam az árnyékot, hogy viszonylagos kényelmesebben lehessen majd dolgozni. Most nyilván akkor, amikor 30 fok lesz árnyékban, akkor a gödörben is lesz legalább annyi, de azért a tűző nap helyett árnyékban lenni még mindig sokkal jobb. Úgyhogy na, megcsináltam ezt, már felkészülve előre a nyárra. Meg amit még észrevehetsz, hogy itt van a gödör alján egy cső, ami onnan jön ki a ház alól, hát ez bizony
A csatorna kivezetés nálunk egy zárt szennyvíztároló tartály van kint az udvaron, és hát ez az a cső, amin keresztül a szennyvíz kijön a házból. Én tudtam, hogy itt van, és azt is tudtam, hogy így pont rossz helyen lesz, úgyhogy ezt is meg kell majd oldani. Az a tervem, hogy ott csinálok a falnál közvetlenül bele egy kanyart, és ott a gödör fala mentén elvezetem, ott derékszögbe egy derékszögű idomot teszek bele, és akkor itt pedig majd visszacsatlakozik. Tehát itt ezt a középső részt kiváltom, mert ugye ahogy mondtam, itt még 70 centit kell lefelé menni, tehát ez itt bent lenne körülbelül térdmagasságban a spájz belsejében, tehát ez itt nem maradhat. És hát van, nem túl nagy a lejtése, azt remélem, hogy ha így kiváltom ezt a középső szakaszt, akkor is megmarad annyi lejtése, hogy nem lesz ezzel gond, meg majd ott, ahol ilyen a derékszögű toldó idom lesz benne, ott úgy akarom megcsinálni, hogy ott legyen föl a felszínig egy tisztítónyílás, hogyha mégis esetleg ott a derékszögben elakadna, akkor ott le lehessen nyúlni és lehessen tisztítani, mert tudom, tisztában vagyok vele, hogy hát nem szerencsés a szennyvíz csőbe toldást vagy ilyen derékszöget rakni, mert ott elakadhatnak a dolgok, de egyelőre nem tudom, hogy hogyan tudnám máshogy megoldani. Ha esetleg van erre tippetek, akkor azt nyugodtan írjátok meg kommentben. We carve our names in shattered circuits and ashes. Sha-da-da-da-da-da-da-da-dee, da-da-da-da-da-da-dee, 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 És ahogy a videó elején láthattad a felvételeken, ott még a másik szerszámmal sokkal lassabban ment, mert sokkal egyszerűen az nem tudott a gép nem tudott elég nagyot ütni, hogy azt a baromi nagy szerszámot beleverje. Na, azt akartam most megmutatni, hogy az újonnan másodjára meghegesztett véső tök jól működik, remélem, hogy így most már sokkal tartósabb lesz, mert hát ahogy mondtam, még nagyon sok munka van itt hátra, 70 centit kell még lefelé menni, de nem csüggedek, hanem dolgozom. A sorozat folytatódik, a mai részbe ennyi fért, csinálom tovább. Szerintem a következő rész akkor jön majd, amikorra kiszedem az egészet, és elkezdem előkészíteni a betonozáshoz, mert az lesz a következő érdekes dolog. Iratkozz fel, ha még nem vagy, hogyha érdekel ez a téma. Hogyha ez a videó tetszett, kérek egy lájkot a videó alatt, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!